It is a great honor and a privilege to introduce Kati Sommer, and we're here with Kata Nadas. We're here in Budapest in the Jewish Center, and it's such an honor and a privilege to be here. So, Kata, if you can just, in Hungarian, you'll ask the questions and then to translate for our listeners. But thank you so much for organizing this. I'm eternally grateful to you. Kati, mesélj nekünk, légy szíves. Családodról, háború előtt, háború alatt. Sommer Katalinnak hívnak. My name is Sommer Katalin. 1939. február 20-án születtem Budapesten. I was born in February 1939 in Budapest. Egy neológ zsidó családba. To a neolog, which is a conservative type of Judaism. Az édesapám textiltechnikus volt a magyar pamutiparnál. My father was working with textiles. Az anyukám ugyanott dolgozott az irodába. My mother was working at the same place in the office. 1935-ben esküdtek. They got married in 1935. Az apu 1901-ben született. My father was born in 1901. Az anyu 1912-ben. Mom was born in 1912. Együtt dolgoztak. They used to work together. Ott szövődött köztük, illetve hát tulajdonképpen az anyu ott szeretett bele az apuba. And that's where they, or rather that's where the mother fell in love with the father. Közölte, hogy neki a Sommer Pista lesz a férje, she said that her husband would be Sommer Pista. Úgy hívták Sommer István. Sommer István is the name. Az anyu Adler Mária néven született. And mother was born Adler Mária. Mondták neki, hogy ne reménykedjen, mert az apuék hárman voltak testvérek, ő volt a legidősebb. He said there would be no chance. The boys, it was 3 boys as siblings, and the father was the eldest. És mondták, hogy a Sommer Pista nem dősül, mert az szüleit segíti. And they said that the father, the biggest boy wouldn't get married at all because he's helping the family. De hát az az igazság, hogy az én anyám ezt nem adta föl. But Kati's mother didn't give up. 7 évig udvarolt az apunak, amire végre elvette feleségül. She was actually around trying to get to the father for 7 years. A Dohány utcai templomba esküdtek. Their wedding was held in the Dohány Neolog Synagogue in Budapest. Mondta a rabbi, hogy 7 éve várnak el arra, hogy egymásé lehessenek. The rabbi said that they've been waiting for 7 years for them to get married. Valaki megszólalt lentről a nézőközönségből, vendégek közül, csak a Manci várta. And someone said from the audience, from the community, from the guests, that only Manci was waiting for this. De hát tulajdonképpen egy nagyon szép házasságuk volt. They had a beautiful marriage. 1940-ben megszületett az öcsém. 1940, Kati's brother was born. Az aput már 1940-ben elvitték munkaszolgálatra. Dad was taken to forced labor in 1940. Amikor bejött a zsidó törvény, when the first anti-Jewish laws were introduced, és a zsidó alkalmazottakat legtöbb helyről elküldték, and Jewish workers were sent away from most of the workplaces, akkor az apunak is fölmondtak itt a magyar pamutiparnál. Then Dad was also sent away. De miután nagyon szerették az aput, but they really loved him, ezért csináltak a Sas utcába, ami az 5 kerületben van. They organized in the middle of the city center in the 5th district. Emlékszem az átjáró házra, amit hát azóta már lebontottak. Kati remembers the passageway. Ott egy textil nagykereskedés. They opened a store for textiles. Természetesen nem az apu nevére, mert akkor már zsidó névre nem lehetett. But of course not under the dad's name, because it wasn't allowed for a Jew to have an actual store. Emlékszem, ki volt írva Darvas és társa. A Darvas volt a keresztény, és a társa volt az apu. So it was actually written Darvas and Company, and the company was Kati's father. Ez egy textil nagykereskedés volt, de lényegében az árut a magyar pamutiparat, tehát az apunak erre nem lett volna pénze. This was basically the textile was given by the Hungarian textile factory.
Miután az aput már 40-ben elvitték munkaszolgálatra, ezért az anyu járt be az üzletbe, és ő intézte az üzlet ügyeit. Because dad was already in forced labor in 1940, mom would go to the store and actually deal with the business. Tulajdonképpen, amikor bejött az a rendelet, hogy a zsidókat csillagos házba összeköltözteti, and when Jews were forced to move into the Yellow Star houses, ahol mi laktunk, a 6 kerület Nagymező utca 25-ben nagyon sok zsidó család élt. Where Kati and the family was living, it was in the 6th district, where a lot of Jewish families lived in that area. Úgyhogy mi ott tudtunk maradni a Nagymező utca 25-ben, viszont nagyon sok zsidó családot összeköltöztettek oda, és a keresztények természetesen elmentek. So they were able to stay in the same place, but many other Jewish families moved in, and the Christians had to leave. A házmesterünk egy karszalagos zsidó, nyilas férfi volt. Bóna úrnak hívták. The person in charge of the house, like the manager, was actually a member of the Arrow Cross party. A nyilas hatalom átvétel után, and when the Arrow Cross party took over, amikor ugye csillagos ház volt, amelyek az anyu családja miskolci volt, vidéki. The mother's family was from Miskolc, from outside of Budapest. A nagybátyám, akik Miskolcon éltek a nagynénémmel, and also an uncle and the aunt lived there. A nagybátyám cionista volt, részt vett a zsidó ellenállásban. Kati's uncle was in the Zionist movements and he took part in the resistance. Ők följöttek a nagynénémmel Pestre. They together with the and they came to Budapest. Na most az 5 kerületbe and in the 5th district volt a Vadász utca 29-be in Vadász utca 29 volt egy zsidó üveggyárosnak a lerakata. There was a factory of a Jewish glass warehouse. Na most ez a zsidó üveggyáros ezt a Vadász utcai lerakatot átadta a svájci nagykövetségnek. And the owner gave his factory to the embassy of Switzerland, to the Swiss embassy. Ahol Karl Lutz, a svájci nagykövet, illetve a nagybátyám, akit Klein Vilmosnak hívtak. Where Karl Lutz, who was the consul of Switzerland, together with Klein Vilmos, who was Kati's uncle. A Vili bácsi itt az üvegházba az ellátási osztálynak lett a vezetője, és ők szervezték meg nem csak a zsidó ellenállást, hanem a zsidó mentést is. So actually Vili was in charge of organizing the Jewish resistance and to save Jews. Nagyon érdekes volt, mert én megismerkedtem most itt a amerikai nagykövettel, a volt nagykövettel, a David Pressmannal, aki engem meghívott a nagykövetségre, és abba a szobába fogadott, ahol a Karl Lutz kiállította ezeket az úgynevezett menleveleket. So Kati is mentioning that the ambassador that was just the US ambassador to Hungary invited Kati to the US embassy, and she was welcomed in the same room where Karl Lutz was using as an office, and where Karl Lutz was actually printing and creating these Schutzpasses, these passports. Sőt, David Pressman azt is megkérte, hogy menjek át vele az üvegházba, mert ő ott még soha nem volt, és szeretné megismerni az egész történetet, úgyhogy átsétáltunk. And David Pressman, the ambassador, he even asked that Kati accompanies him to the glass house, and he asked her to share the whole story. Na most az én nagybátyám, ugye, aki itt volt és segített a Karl Lutznak ezeknek a
zsuszpaszoknak a elkészültébe, meg szétosztásába, mert ott minden nap óriási sor állt végig ezekért, hogy valami menekülési lehetőséget szerezzenek. So Kati is mentioning that there was every day there was a big line waiting in line. Everyone was waiting to get these Schutzpasses, to get these passports, and that Kati's uncle was helping in this procedure. Na most a Billy bácsi szerzett nekünk egy ilyen Schutzpasst. So Willy bácsi was the one to get this Schutzpass to Kati and the family. És ezzel a Schutzpasszal mentünk mi be az úgynevezett zsidó gettóba, a nemzetközi gettóba. And with this they were able to move into the international ghetto. Ami a mostani 13. kerület területén volt. Which is located in today's 13th district. Ahol különböző a svájci, a svéd nagykövetség, a Vöröskereszt béreltek házakat, ahova azokat a menekülteket szállásoltak el, akiket, mert ugye nem csak a svájci követség adott ilyen Schutzpasst, hanem még más követségek, meg Vöröskereszt is. So this was the area where everyone that had some kind of Schutzpass, some kind of passport from the Swedish, from the Swiss or other embassies or from the Red Cross, this was the area where they were able to move into. Mi akkor Gervai utcának hívták, ma Budai Nagyantal utca 3-ba kerültünk. Ez egy 3 vagy 4 emeletes ház, most tulajdonképpen nem is emlékszem rá annyira, de a 3-ba ide kerültünk, ez a svájci követségnek volt egy védett háza. So Kati and family moved into one of these safe houses that was protected by the Swiss. A második emeleten laktunk egy lakásba, erre emlékszem. She remembers that they lived on the second floor in an apartment. A nyilas hatalomátvétel után, ugye nyilas keretlegények betörtek ide a házba, az ott lakókat leterelték az udvarra, és ellenőrizték az úgynevezett Schutzpassokat. And after the Aerocross party took over, Aerocross party members actually broke into this house. They ordered everyone to move out from the apartments and they were checking the Schutzpasses. Majd közölték, hogy ezek hamis igazolványok. And they told them that these are all fake. Széttépték. They tore them up. Majd sorba állították az egész házat, nem csak minket, hanem a környező védett házakból is, és ezt a tömeget kihajtották a Margit híd mellett a parkba. They lined up everyone, but not just from this apartment, from all the surrounding apartments, and they were ordered to move closer to the Margaret Bridge. Ez a Margit híd pesti oldalán a jobb oldalon lévő park volt. There is a park just next to the bridge. Hosszú-hosszú sorba álltunk. Mi a sor egész végét, majdnem a Pozsonyi útnál kint, emlékszem a padra, ami előtt álltunk. So Kati and everyone had to stand in long lines. Kati still remembers the actual bench she was standing next to. Azt, hogy a sor elejét belőtték a Dunába, ezt lényegében én már csak a háború után az anyutól tudtam meg. Ugye 6 éves, 5,5, majdnem 6 éves voltam. Én nem hallottam ott lövöldözést, tehát azt, hogy ott belőtték az embereket a Dunába, ezt elsősorban az anyutól a háború után tudtam meg. Kati was 6 years old at the time, and the actual fact that the front of this line was shot into the Danube, she learned it after the war, and her mother told her the story. Illetve, amikor a Margit hidat renoválták, and when the Margaret Bridge was renovated, ott a híd lábánál bent a vízbe találtak rengeteg csontvázat. At the stand of the Margaret Bridge, a lot of bones were found. Amit hát kiemeltek, de miután nem tudták megállapítani, hogy ez azoknak a csontváza, akiket belelőttek, vagy azoknak,
amit a nyilasok mielőtt ugye Budapestet felszabadították, felrobbantották a Margit hidat, ami akkor tele volt emberrel, villamos, hogy nem tudták megállapítani, hogy kinek a csontváza. But this couldn't be, no one knew whose bones it is, if it's the Jews who were shot into the Danube, or actually during the siege the bridges were bombed, so people fell in the water as well, so it was no way to know if it's Jewish bones or not. Ezeket a csontvázakat akkor kiemeltük, és a zsidó temetőbe eltemettük, és minden évben a holokauszt emléknapon nem követtesszük le, tehát egy emlékünnepséget tartunk a temetőbe azoknak az emlékére, akik ott haltak meg. These bones were in the end taken out, they were taken to the Jewish cemetery, they got a funeral, and every year now on the Holocaust Remembrance Day there is a ceremony there. Na most mi ugye ott sorba álltunk, elég hátul voltunk, rengeteg gyerek volt. Ugye nem voltak férfiak, nem voltak azok, mind munkaszolgálaton voltak, tehát vagy öregek voltak, vagy szülők pici gyerekekkel. So the line was incredibly long, and Kati was standing towards really the end. There were no men because the men were already in forced labor, so there was a lot of kids, there was a lot of older people and young parents. Ugye nagyon sok kisgyerek volt. Lot of small kids. Az egyik gyerek elkezdett sírni, a másik folytatta. Nem tudtuk, hogy mitől, csak a gyerekek, ha sírást hallanak, rögtön ők is megijednek. One kid started to cry, the other one followed. No one really knew why. It was a psychological event, everyone started to cry. Ott olyan sírás-rívás volt a gyerekek részéről, hogy azt elmondani nem tudom. And it was just really, just you could only hear crying. Soha nem derült ki, hogy ott valahol a környező házakból egy jobb érzésű ember, vagy hogy ki, de betelefonált a svéd követségre. És a Raol Wallenberg svéd követségi másodtitkár volt tulajdonképpen, aki azért jött Magyarországra, hogy amennyit tud, annyi zsidót megmentsen. So there is no one really knew what happened. Probably someone who wanted to help someone called the Swedish embassy, and Raoul Wallenberg, who was the Swedish ambassador at that time, who was sent here, he was sent here by the Swedish embassy. He was the one who helped. Én nem tudom, én csak arra emlékszem, hogy egy nagy, magas bácsi, mert nekem bácsi volt, ott csitítgatta a gyerekeket. So Kati remembers him. Kati didn't know who he was. He just remembers it was a tall, nice man who was trying to calm the kids down. Igen, hogy az a nagy magas bácsi a Raolval emel volt, ezt nekem az anyumára felszabadulás után mesélte. That she didn't know in the moment, but Kati's mother told her afterwards that this was Raoul Wallenberg. De tény az, én nem tudom, hogy ő mit csinált, hogy csinált, hogy leállította ezt a lövöldözést meg. De az biztos, hogy minket akkor visszazavartak abba a házba, ahonnan kijöttünk. So everyone was basically, they had to go back to the same house where they were taken from. Majd még ugyanaznap, délután, este, nem tudom, ez egy novemberi nap volt, sötét volt, tehát nem tudom, hogy hány óra, újra mindenkit lezavartak a házból, és sorba állítottak minket. But in the afternoon the whole thing started again. It was November, it was dark, so it was afternoon, evening, again they had to line up. És bevitték, az egész csoportot behajtották a nagy gettóba. And everyone here was taken from the international ghetto to the main ghetto, the big ghetto. Arra emlékszem, hogy a Szent István körúton mentünk végig. Kati remembers marching on Szent István körút, which is the big road leading to this area. És ma már emlékszem, hogy ahol a kapu állt, mert a 7. kerületben volt körbekerítve fapalánkkal a gettó, ahonnan kiköltöztették a keresztény lakosságot, és kijelölték, hogy ez a zsidó lakosságnak a gettója.
And they all had to move to the 7th district, where first the Christians had to leave and the Jews had to move into. Arra emlékszem, hogy a Kisdiófa utcánál volt az egyik bejárat, ott hajtottak be minket, egyenesen a Klauzár térre. Kati remembers that one of the entrances to the ghetto was in Kisdiófa utca, and through that gate they had to go to Klauzár tér. Arra emlékszem, hogy a Klauzár téren asztalok voltak. On Klauzár tér there were tables. Az asztalok mögött ültek emberek. There were people sitting behind these tables. Mi ott sorba álltunk. We were lining up. És ott címeket adtak, hogy hova lehet menni. And they were the ones actually giving out the addresses where they could go. Mi az Akácfa utca 32-ben vagy 34-ben, pontos a házszámot nem emlékszem. Kati and family moved into Akácfa utca 30-something. Oda kaptunk egy címet, oda mentünk. And they went to this address. Velünk volt a nagymama, az apukámnak a mamája. The grandmother was with them, Kati's father's mother. Mert az anymamája, az a nagymamám, because the other grandmother azt elvitték Óbudára a téglagyárba. was taken to Óbuda to the brick factory. És nagyon érdekes, mert az a nyilas házmester, aki nekünk a Nagymező utca 25-ben volt, and the same Aerocross person who was in charge of the house. Amikor megtudta, hogy a nagymama ott van a téglagyárban, ahonnan gyalogmenetbe hajtották az embereket a táborokba. When he learned that the grandmother was in this brick factory, from where actually people were forced in forced marches to go to the concentration camps. Ez a nyilas házmester elment, kihozta onnan a nagymamát, és behozta hozzánk a gettóba. This Aerocross person went, took the grandmother and took her to Kati and the family to the ghetto. A felszabadulás után, amikor ezt a nyilas házmestert elítélték, mert bírósági tárgyalása volt, az anyu elment tanúsítani, hogy a nagymama annak köszönheti az életét, hogy ez a nyilas onnan kihozta. After the liberation, this Aerocross member, he had to face trial, and Kati's mother actually went there to say that the grandmother was saved by him. Ezzel együtt 4 évre elítélték, Bóna úrnak hívták. Milyen úr? Bóna. His name was Bóna úr. Still, he was imprisoned for 4 years. És elítélték, Vácra került, és ott a váci börtönbe is halt meg. He had to go to Vác, which is about an hour away from here, and he died in prison. Na most mi az Akácfa utcába kerültünk, emlékszem egy földszinti lakásba, de nagyon sokan voltunk ott. So Kati remembers that they moved into this Akácfa utca. It was on the ground level, a lot of people. Na, az anya azt mondta, hogy itt nem maradunk, mert ez egy borzalmas tömegnyomor. Mother said we are not staying here because this is just too crowded. És szerzett az anyu egy másik helyet nekünk, a Holló utca 7-be, and she was able to get another place within the ghetto in Holló utca, which is a little bit more towards the middle of the ghetto. Na most itt a Holló utca 7-ben ez tulajdonképpen egy nyomda volt. This was actually a printing company, a printing shop. Ennek a nyomdának volt az udvaron egy földszintes szobakonyhás kis házmesterlakás vagy gondnoklakás. And there was just a small apartment attached to this printing Oda mentünk, furcsa mód, ott minden bútor megmaradt. Konyhabútor, a szobában az ágy, emlékszem, egy ilyen nagy parasztály volt dunyhával. This was actually, and it was fully furnished. All the furniture was there, even the bed was there with the duvet, everything was there. A nagymama, az apunak a mamája, azt mondta, hogy ő nem jön velünk, ő ott marad az Akácfa utcában. The grandmother said she's not going to this place, she's staying there in Akácfa utca. Na most az anyu azt mesélte nekem, hogy a nagymama egy ilyen örök mozgó volt. And the mom always said to Kati that this grandmother was actually always a very busy, she was always coming from here and there. És ott az udvaron
egy bombatámadásnál egy repesz eltalálta és meghalt. And actually he got in there was a bomb that was the area was bombed, and she got some kind of a pin, she got something, and that's és meghalt. And she was killed there. Ez az apunak a mamája. This is the father's mother. Eltemették a Klauzár téren. She was buried here on Klauzár tér in the square. A felszólalás után, amikor ott 3000 halottat hadoltak ki, there was more than 3,000 bodies that were buried there in Klauzár tér. After the liberation, these bodies were actually exhumated. Na most ezek az ott kihantolt halottakat egy részét a Dohány utcai templom mellett lévő kertbe, egy másik részét a Miskolci úti ma már lezárt temetőbe temették el. And part of these bodies were taken to the courtyard of the Dohány synagogue and they were buried there. Other part of them were taken to the Jewish cemetery. Miután az anyu nem tudott elmenni, hogy ott agnoszkálja a nagymamát, úgyhogy lényegében névtelenül temették el. A mai napig nem tudom, hogy hova. Én úgy veszem, hogy a templom melletti temetőben van eltemetve. Her mother couldn't actually go to the funeral to identify the body, so Kati doesn't exactly know where she's buried, but she is taking it that she is there next to the Dohány synagogue. Az anyunak a mamája ugye velünk volt. The mother's mother was together with them. Úgyhogy mi ott voltunk ebbe a nyomdának ebbe a kis in this next to this printing shop, this printing factory next to this apartment. 1944. december 24-én Budapest kapott egy óriási szűnegbombázást. 1944 December 24, Budapest was bombed badly. Az anyu, hogy én meg az öcsém, hogy ne féljünk, hogy ne halljuk ezt az órát. Ez a nagy parasztágy volt ebbe a házba, és egy nagy dunyha, erre emlékszem. A dunyhát ránk borította, hogy ne halljuk, ahogy a bombák zuhognak, és hát borzalmas hangot. The mother, in order to protect the kids, she threw this huge duvet on them in order so that they don't hear the noises, the bombs, the fires. És amikor csönd lett, és megszűnt a bombázás, és az anyu levette rólunk ezt a dunyhát, hát ahogy körülnéztem mindenütt, csupa törmelék, mert a légnyomás egyszerűen elvitte a fejünk fölül a tetőt, ennek a kis háznak a tetejét. Én fölnéztem, és a csillagos eget láttam. And then they took down the duvet. Kati looked around, she saw like wall pieces around, but she looked up and actually the roof was gone. So from this bed she was able to see the sky. Na most nagyon érdekes volt, mert mielőtt ugye mi bementünk a gettóba, az anyu valahonnan vett 2 kiló kockacukrot, amit mindig vittünk magunkkal, mert én és az öcsém minden nap kaptunk egy szem kockacukrot. It was very interesting that before they had to move into the ghetto, Kati's mother somehow was able to get sugar cubes, which she took everywhere, and every day the kids would get 1 sugar cube. Na most ugye minden csupa rom volt körülöttünk, tető nem volt a fejünk föl, de a falon, az polcon, az kockacukor az érintetlenül ott állt, erre emlékszem. She remembers that everything is a disaster, there is no roof, but these sugar cubes are on the shelf. Na most nagyon érdekes volt, mert vannak emlékeim. Például arra emlékszem, hogy az anyu egyszer kapott egy fejkáposztát. Arra nem emlékszem, hogy mit főzött belőle, de arra igen, hogy a torzsáját a káposztának mi gyerekek megkaptuk, kicsi szeletekre fölvágva, és annak a káposzta torzsának akkor valami olyan csodálatos íze volt, hogy én azóta is akárhányszor káposztát teszem, a torzsát mindig megeszem, mert azt az ízt akarom érezni. So Kati has scattered memories, like she remembers that there was a cabbage. She doesn't remember what her mother cooked from it, but the hard part on the cabbage,
the lower part, so not where the flowers are. Everyone got a little piece, and she remembers still the taste. And every time she has cabbage, she always eats that part. It has a happy memory. Na most az volt ugye, hogy ez a kis ház, ez lakhatatlan lett. Arra emlékszem, hogy azt az éjszakát még a fáspincébe töltöttük, és a fahasábokon ültünk. Majd az anyu szerzett egy másik helyet nekünk. So they couldn't stay anymore in this apartment, obviously. They were able to go like to an underground place within the house, and then the mother looked for another place. Ez a másik hely a Dob utca 6-ban volt. Which was in Dob utca 6, within the ghetto. Ez egy két emeletes ház. This was a two-story house. Mostanában, hogyha megyek a Spinoza házba szoktam menni előadást nézni, és elmegyek a Dob utca 6 előtt, ugyanúgy néz ki, mint 1945-ben. And Kati usually goes to this place because there is Spinoza is a Jewish theater, and every time she passes it, Kati is always looking at the house. It still looks the same. Semmit nem változott. It just didn't change at all. A második emeleten voltunk egy lakásban. They were on the second floor. Ugye az anyu, az öcsém, a nagymama, anyunak a mamája, nagymama meg én. Mother, brother, grandmother and Kati. Majd egyik nap, január elején betörtek ide is a nyilasok. And the beginning of January, one day, Yellow Cross party members marched in. Hogy szedjék a fiatal nőket, ugye férfiak nem voltak. In order to collect the young men, young women and people. Hogy elvigyék getton kívüli munkára. In order to collect them, to take them to work outside of the ghetto. Ez a getton kívüli munka, ez árukásást jelentett, mert akkor már a szovjet hadsereg Budapest határában volt, és azt hitték, hogy majd ezekkel a árkokkal megállítják a szovjet hadsereget. This was actually for them to start digging huge holes, because that's what they thought, that's how the Soviets would be stopped, that they cannot get over. Most az anyu úgy gondolta, hogyha őt elviszik getton kívüli munkára, és mi ott maradunk a nagymamámmal, ő onnan soha többet nem fog hazajönni. And the mom thought that if she is ever taken to this work and the grandmother is staying there with the kids, she thought she would never come back. Ezért amíg a fő lépcsőházba összeszedték a fiatal nőket, addig mi a hátsó lépcsőn, az anyu megfogta az egyik kezével engem, a másikkal az öcsémet, lesétáltunk a hátsó lépcsőn, és kisétáltunk az utcára. So while all the young women were collected on the main staircase, Kati's mother took herself, like her whole family, on the side staircase, and they actually just walked out from the apartment block. És az anyu tudta, hogy a Klauzár utca 23-ba, and the mother knew that in Klauzár utca 23, also in the area, hogy ott működik egy kórház. There was a hospital that was functioning. Getton belül. Within the ghetto it was functioning. Mi oda elmentünk, he went there, és ebbe a kórházba minket befogadtak. And they were admitted to this hospital. És tulajdonképpen mi itt szabadultunk föl 1945. január 18-án. And in 1945, January 18, they were in this hospital during the liberation. Mi azonnal hazamentünk a Nagymező utcába. Right away they went to Nagymező utca, to their original home. A Nagymező utca 25-ben a harmadik emeleti lakásunk kapott egy bombabelövést, úgyhogy az utcai front használhatatlan lett, mert le volt szakadva az utcára. And this was on the third floor, this apartment, which actually got a bomb attack, so the front side, the street side of the apartment wasn't be able to be used. Az egész lakásból a konyha melletti kis szoba, úgynevezett cselédszoba, az előszoba, a WC meg a fürdőszoba, ez volt használható. So the kitchen, the room in front of it, the bathroom, a part of it was just okay to be used. A nagybátyám, a nagynéném oda jöttek, úgyhogy tulajdonképpen heten laktunk ebbe, a nagymama, az apu,
úgyhogy az apunak, vagy az anyunak a nagymamája, úgyhogy itt laktunk a felszabadulás után. So also the uncle and the aunt moved in here, so after liberation 7 of them lived there. Aztán az anyu ugye rendbe hozatta az utcai részt, még én 39 éves koromig itt laktam. And the mother renovated this part, and actually Kati lived there until she was 39 years old. Az apuról nagyon sokáig nem tudtunk semmit. They didn't know anything about the father for a really long time. Majd az apunak egy bajtársa, aki túlélte, eljött hozzánk és elmesélte, hogy a munkaszolgálattal Flossenburgba egy táborba kerültek, ez a német-cseh határnál volt. And one of the friends of the father who was taken away together with him, and he was in forced labor with him, said the story that they were taken to Flossenburg, which is Csehország. A cseh-német határnál which is volt, on the border of Germany egy and Flossenburgi tábor. There was a Flossenburg, there was a concentration camp in Ez a neve a tábor, szóval a falunak, ahol a tábor volt. Vasúti sineket építettek. They were building railways. Az apunak lefagyott a keze, és nem tudott dolgozni. The father's hand froze, and he couldn't Nagyon work. hideg tél Because it volt, was a akkor a really cold 44-es. Then 44-45, it was a really cold winter. És ott egy SS őr, aki vigyázott rájuk, effektív agyonverte. And actually an SS officer bet him to death. És ezt az anyunak egy olyan bajtársa mesélte el, aki hazajött, aki túlélte ezt a tábort. And this story was told by a forced labor mate of the father who saw the whole thing and who survived. Az anyu soha többet nem ment férhez. Kati's mother never got married again. 1988-ban 75 évesen ment el. She passed away in 1988 at the age of 75. Az öcsém, aki másfél évvel volt fiatalabb, mint én, 56-ban 16 évesen részt vett a forradalomba fegyverrel. Kati's brother, who is a year younger than Kati, took part in the revolution in 1956 with a rifle. És amikor a szovjet hadsereg bejött, és lényegében leverték a forradalmat, miután az apukámnak a húga, milyen 1940-ben elment Amerikába, az én öcsém 1956. decemberében már Amerikában volt a nagynénéméknél, tehát ő... There was a sister of the father who already lived in the States, and Kati's brother actually in 56 fled to the States. Én ugye itthon maradtam. Kati stayed here at home. Sehova nem vettek föl, mert hogy az apukám textil nagykereskedő volt, ugye nem lehetett beírni hosszasan, hogy miért. She wasn't able to go into any of the schools because you had to always write the occupation of the father. The father was working with textiles. You couldn't say why he was working with textiles. Engem nem vettek föl gimnáziumba, nagy protekcióval vasesztergályos ipari tanuló lettem. De az csak egy fél évig, mert az az igazság, hogy a magyar acélárugyárban, ahol vasesztergályos ipari tanuló voltam, a munkások úgy zsidóztak, én meg nekik mentem, úgyhogy felszólították az anyut, hogy miután nem tudják a testépségemet garantálni, jobban teszi, hogyha kivesz onnan. So she wasn't able to get into high school. She was able to get into a school that gives you some kind of profession. So she started to work with iron. But the mates, the classmates and the schoolmates were so anti-Semitic that the teachers and the mates said that no one can justify that Kati will be safe here, so it's better if she doesn't go there anymore.
Na most a Nagymező utcában, ahol mi tulajdonképpen laktunk, nagyon sok színház van, operettszínház, és akkor ott volt, ami most Thália színház, ott volt az ifjúsági színház. Where in this area where Kati was living in Nagymező utca, there was and still is a lot of theaters. És ott én még iskolás koromban megláttam egy hirdetést, hogy be fogják mutatni a Légy jobb, mint a Lálik című darabot. And she saw that an advertisement that there would be a big premiere showing actually one of the most famous books as a theater piece in Hungarian. Na most miután az összes szerepet színész nők játszották, ezért statisztákat is, kislányokat kerestek. Ez egy debreceni iskolába, kollégiumban játszódik ez a darab. And she was a young girl, and they were actresses to play the roles, but they were also looking for students and younger girls. Én jelentkeztem And oda, Kati applied. és fölvettek And statisztának. she was accepted to make just for these side roles. Na most miután fiúkat játszottunk, kaptunk parókát, fiúparókát. And they were all girls, but they were acting boys, so they had wigs. És én tulajdonképpen ott megszerettem ezt a szakmát. Nagyon megtetszett nekem, And she fell in love with this hogy profession. színházi fodrász. To actually to work in the theater, to work as hairdresser. És miután ugye az anyu kivett engem onnan a esztergálóságból, én bekönyörögtem magam oda a fodrász üzletbe, hogy hagyd tanuljam ezt a szakmát. And she went to one of the hairdresser salons because she wanted to learn how to be a hairdresser. Na oda engem fölvettek, de csak úgy, hogy ingyen bejárhattam But it was tanulni. just for free, just for her to learn. De most az anyu azt mondta, hogy ez nem egy életcél, hogy én ott ingyen valamit tanulni kell, akkor indult a Heimpár gyerekkórházba egy bölcsődei ilyen meg gyerekápoló női tanfolyam. But her mother wasn't very happy with this because she said she needs to have a profession, and in one of the hospitals, in Heimpár Hospital, they just started a course to teach how to be a kindergarten and a nursery teacher. Na, én oda jelentkeztem, felvettek, Kati applied, got in. ez volt 1956. szeptemberében. This is already 1956 September. Október 23-án kitört a forradalom. October 23rd the revolution started. Nem volt tanítás. There was no education, there was no school. Na most 57-ben nagyon sokan diszidáltak, többek között a színházi fodrász szakmából is. And in 57 many people left the country, including people who were working as hairdressers in the theater. És miután tudták, hogy én ezt úgy valamikor tanulgattam, megkerestek a falu színháztól. And because it was already known by that time that Kati actually knows what to do, she was approached. És akkor oda hívtak, úgyhogy én közöltem az anyuval, hogy nem megyek vissza az iskolába. 57. május 7-én beléptem a falu színházhoz, mint színházi fodrász. So Kati told her mother that she's not going to study anymore. In May she entered the theater as the hairdresser. 58. január 1-től átmentem az fővárosi operettszínházba. 58 January 1st she already started working in the capital's operette theater, which is already Ott a big voltam 2 évet. for 2 years. 59 nyarán találtam egy hirdetést, hogy az akkor induló magyar televízió keres színházi filmgyári gyakorlattal rendelkező fodrászokat, sminkeseket. And 59 the Hungarian television was looking for hairdressers. Na oda én beadtam az önéletrajzomat, Kati applied. behívtak She was called in. egy beszélgetésre, megkérdezték, hogy mit tudok, természetesen én azt mondtam, hogy mindent. They just to talk with her. Kati was asked, "What do you know?" Kati said, "Everything." Mondták, hogy jó, Okay. majd soha többet nem jelentkezett senki. And never ever, she wasn't called again ever. De mint utólag kiderült, írtak egy levelet a színháznak, hogy adjanak rólam jellemzést.
And later she found out that actually the theater was approached to give a reference from Na nálam her. nem jelentkezett senki, But no one called Kati. viszont a színháznál ugye megtudták, hogy el akarok menni, és But the nem hosszabbítottak szerződést. But the theater learned that she wanted to leave, so they also, that Kati wanted to leave, so they also didn't extend her contract. Úgyhogy hát felmondtak nekem, illetve nem So hosszabbítottak she was let go. Az apunak volt még egy öccse, aki itt maradt, háború után nem ment el. There was another uncle on the father's side who didn't leave. És az ő feleségének a családja, aki egymás mellett laktak, a nagynéném unokahúgának a férje, az a televízióban volt a sportosztály vezetője, a Radnai János. And the uncle's sister's family, there was someone who, bocsánat, még egyszer hol dolgozott, a televízió? Televíziós sportosztályának volt. Was working for the television in the sports division. És akkor azért nagybátyám szólt a Jánosnak, And the uncle called him hogy ilyet nem lehet csinálni. Hogy... that this is not a way to go. És akkor a János kivert egy nagy botrány. And then there was a huge problem here that he made. És akkor azt mondták a televízióban, jó, jöjjön ide külsősnek. And then they let Kati not as an insider but as an outsider to work. Na most én nem tudtam, A hogy jelentő contractor. külsősnek lenni. Azt hittem, hogy a hidegbe kint külsősként. Mondtam az anyunak, vegyen nekem egy meleg cipőt, mert külsőbe fogok dolgozni. She didn't understand what it means that she's an outsider. So she even asked her mother to buy her very warm shoes because she thought it's really like to be outside. Na akkor engem oda fölvettek külsősnek 1960. január 2-án. 1960 January 2nd she started there. Majd októberben kapott a tévé egy sminkes státuszt, amit én megkaptam, és így lettem én a magyar televízió első státuszos sminkese, majd később a maszkmestere. And that's how Kati actually became, because there was a job opening, and she actually became the first makeup artist and hairdresser of the Hungarian television. Így van, ott dolgoztam 1983-ig. She worked there until 1983. Majd utána csináltam én egy külön üzletet, akkor lehetett már iparengedélyt váltani, és színházaknak dolgoztam, és... And then Kati made her own business and she started working for theaters. Na most miután a családomból senki nem maradt meg, mert az anyu családja, aki miskolci volt, őket bevagonírozták, Auschwitzba vitték őket. So actually no one survived from her family. On the mother's side, the mother's family was taken to Auschwitz, deported to Auschwitz. Az unokahúgom, aki ugyanannyi idős volt, mint én, A niece who was the same age as Kati, amikor megérkeztek Auschwitzba, az édesanyjával együtt rögtön a gázkamrába kerültek. right away when they arrived in Auschwitz, she was taken together with her mom to straight away to the gas chambers. Senki nem jött vissza a miskolciak No one közül. came back from this part of the family, from Miskolc. A nagybátyám, aki túlélte, 1986-ban meghalt. The uncle who survived died in A 1986. nagynéném úgy szintén. Also the aunt. Az anyukám meghalt 1988-ban. Kati's mother died in 1988. Tehát tulajdonképpen senki nem maradt, akitől kérdezhettem volna. So no one remained who Kati could ask questions from. 2012-ben a magyar állam a 2012-t Raol Wallenberg emlékévnek nyilvánította. 2012 became by the Hungarian government. It became a Raoul Wallenberg Memorial Year. Van egy Wallenberg Egyesület itt nálunk. There is also a Raoul Wallenberg Association. A Pozsonyi út és a Wallenberg utca sarkán van egy emléktábla. And there is a memorial plaque at the corner of Pozsonyi út and Raoul Wallenberg utca.
amit minden évben megkoszorúznak. Where there is actually a memorial there and they are taking flowers to that Én memorial. oda minden évben el szoktam menni, And Kati goes to this event every year. és a Wallenberg Egyesületnek volt egy sajtósa, török Katalin, és And az, there was a PR person, Török Katalin, who worked for this Raol Wallenberg Association. és az egyik évben megkérdezte tőlem a Kati, hogy ő minden évben szokott engem itt látni, hogy van-e valami. And she asked Kati that she sees her here every year if she has any connection to this event. És akkor elmeséltem neki ezt, hogy ott voltam gettóban, meg hogy ott találkoztam a Wallenberggel. She told the whole story. És 2012-ben, amikor Wallenberg emlékév lett, ide jött egy svéd rádióriporter, And then in 2012, a Swedish reporter came here. és megkereste a Wallenberg Egyesületet, hogy szeretne valakivel riportot csinálni, aki még találkozhatott a Wallenberggel, és akkor engem megkerestek. And they were looking for someone who might have met with Raoul Wallenberg, and that's when Kati was Így found. tulajdonképpen kiderült, hogy én egy Wallenberg megmentett vagyok. And then it turned out that Kati is actually she survived the war because of Raoul Wallenberg. És ez elindított engem azon az úton, hogy megkerestek, hogy meséljek, hogy éltem túl, hogy egyáltalán a gettóról, na most And this started Kati on a road since this time she is telling her story, she is invited to places and she is going to schools also. És tulajdonképpen itt elkezdődött nekem egy másik életem. And another life started for Miután Kati. ugye az anyustól se tudtam kérdezni, Vili bácsitól se tudtam kérdezni, csak a saját emlékeim vannak, de azóta én kötelességemnek érzem, hogy járok iskolákba. And she couldn't ask her mother anymore, she couldn't ask Vili bácsi anymore, so Kati feels that it's her mission to actually go to schools. És miután egyre kevesebben vagyunk már olyan holokauszt túlélők, akiknek még olyan emlékeik vannak, amire még mi emlékszünk. And because there are less and less Holocaust survivors who still have memories that are actually memories that they remember something. Úgyhogy én ezt most kutya kötelességemnek érzem. Az életmenetével jártam vidékre. So Kati feels that it's her mission to share the story. She's going with March of the Living, the Hungarian version. She's going within the country. Most az MMA-val, az Emlékezni és Emlékeztessünk alapítvánnyal. There is a Remember and Make Others Remember. There is another association of foundation. So every day she's going somewhere to share miután ugye the story. elmúltam 86 éves februárban. Kati is over, she just turned 86 in February. Remélem még nagyon sokáig. Hopefully for a long time. Bis 120, 120 évig. És remélem még nagyon sokáig fogok tudni menni, mert fogok menni, mert kötelességemnek érzem, Kati hopes that for a long time because hogy ez it's soha important to go. ne felejtődhessen el. So that it will be never forgotten. Wow, unbelievable. And I just want to really thank you both. So, Kati, I'm so grateful to you. Köszönöm szépen, nagyon hálás there are no vagyok. words. There really are no words. You are a miracle. You really are a miracle. Nincsenek szavak, egy csoda vagy. That you were on the Danube and the row in front was shut. And Ott voltál a Duna mellett, és az előtted levő sort le is lőtték. it's a miracle, it really is. And I'm so grateful. And Kati, what you've done to arrange this, there also are no words. I am eternally grateful to you, because without you we wouldn't be here today. And to both of you, you should only have all of Hashem's blessings. You're both very special. Köszönjük szépen, és minden jót kíván. And thank you so much, really. And you should just be well. And may Vesrim to 120 in good health. 120 évig, jó egészségben. Gesund. Amen. And Ez biztos, hogy így lesz.
For sure it will mert be nem like that. teszed meg nekik azt a szívességet. Because I'm not gonna give them that favor to go before that. Absolutely. You're a living testament to a triumph of survival. Egy élő történelem könyv, vagy egy élő De azért is emlékezet. hívnak, mert hogy ugye rengeteg emlékem van magáról, a színházi világról, a televízióról, mindenütt a első voltam. That's why she's called to many places, because she has És ugye first-hand rengeteget experience. hívnak, hogy meséljek ezekről a színészekről, Even to talk about the theater life, the actors, actresses. Ugye én csináltam az első színes tévét, az első Ampexet. First colored movie she made. Úgyhogy ugye hívnak mindent. So she's called to many places. Can I just ask you, today we see Israel is in a very difficult position, and there are many countries that are very anti, but Hungary is extremely pro-Israel, and they invited the Prime Minister here, and there's a very close relationship between Hungary and Israel. Kati, I'm just so grateful that for us personally in Israel to know that we have friends in Hungary. It's very Jó important érzés to us. Izraelben, hogy itt vannak Izrael barátok. We really appreciate it, and we are very grateful. És nagyon hálásak Izraelben. Én Okay. voltam 14-szer, She's been to Israel 14 times. így van, és csodálatos ország, It's a és beautiful ha nem lennék country. ennyire magyar, And if I wouldn't be so Hungarian, az egyetlen hely, ahol szívesen élnék, az Izrael, the only place where I would love to live is mert ugye Israel. voltam Amerikában, Because I've been to the States. az öcsém ugye ott Because my élt, brother nem used to akartam live there. volna, bejártam a világot. I traveled the world. Voltam Ausztráliában, Australia, Egyiptom, Egypt, mindenhol everywhere. voltam. Úgyhogy minden földrésze, Ázsiában is voltam. Asia. Sehol nem élnék, ez az egyetlen I wouldn't Izrael. live anywhere else outside of Hungary, just Israel. De 14 év alatt bejártam az egészet, But in 14 Úgyhogy- years I traveled the whole. úgyhogy voltam, ahol Jézus You megkeresztelte should continue, mindent. and you're very welcome to come and visit us. I'm in Jerusalem, but we look forward to it. És ő meg is hívott most Jeruzsálembe. Hát remélem, hogy... Hopefully. Thank you very much, and Hát életmeneteken voltam szintén nagyon sokat. She's been to March of the Living many times. Úgyhogy sőt, hát tavaly voltam Auschwitzban negyedszer. She was in Auschwitz for the fourth time És last year. nagyon érdekes volt, mert ugye a 18-as baraknál voltunk, She was at the 18th barrack. és maga a hivatalos ünnepség után vittünk majdnem 500 gyereket. They took almost 500 kids. És utána a gyerekek körbevettek, 21 túlélőtvel vittünk. And there was 21 survivors that went with them. Körbevettek minket They gyerekek. also, the kids all surrounded És the hát survivors. meséltük nekik, hogy hol voltunk, hogy éltük túl. They És shared hát the ugye stories. én elmeséltem, hogy az anyu családja, aki miskolci volt, bevakörözták őket, elvitték. told the family És hogy az story. unokahúgom, aki annyi idős volt, mint én, egyenesen a gázkamrába, And a then the niece was mamájával. taken to the gas chamber. So she said all the family, that side of the És a family. gyerekek, akik körbevettek, megszólaltak, mi is Miskolcról jöttünk. This part of the family, of Kati's family, was taken from Miskolc, and then at one moment the kids said, "We are also from Miskolc." Hogy milyen érdekes egybeesések vannak, What are the odds? hogy miskolci gyerekeknek meséltem. Your family came from there, and the kids And the that kids were came from the same. Ő is, hogy ez csodálatos. Igen. Nincsenek véletlenek. Nincsenek. it's all min hashamayim, it really is. Úgyhogy, hát majd most ugye a héten tegnap előtt voltam Fehérgyarmaton egy iskolában, She egy was in a érettségiző school osztály, yesterday to akik talk to mennek them. most Auschwitzba, It's nekik meséltem el a a class that történetemet. goes to Auschwitz now, so she went to meet them. Tegnap egy Pest környéki iskolának, de azt interneten. Yesterday or the day before that, she gave an online session. Hétfőn a cipőknél Monday fogok at the beszélni shoes. egy iskolába. Ha itt van még, So if you're still here on Monday,
délben 12-kor. 12 o'clock. At the shoes. Ott lesz egy iskolának fogok mesélni a Dunaparton a cipőknél. At the shoes memorial. Ez az iskola megkereste a Emlékezni és Emlékeztetni alapítvány, This a school Gordon looked Gábor. for this Ha oda jön, összehozom őt a Gordon Gáborral, then you can meet Gábor Gordon, who is aki ez egy the leader of the egyesület, foundation. akinek ő volt 20 évig az életmenetének For 20 years he was the leader of főkurátora, March of the Living here. és most ennek az új And now there egyesületnek is a new association that ha he is. oda jön hétfőn, nagyon szívesen. If you go there on Monday, then she's happy to De hát introduce azt hiszem, you. Gábor se beszél, csak Yeah. akkor, ha eljössz vele. De gondolom, Megbeszéljük. hogy ez egy érdekes dolog lehet This could be neki. interesting for you. 30 gyereknek fogok ott mesélni. She's telling her story to 30 kids there. 16-án a Holokauszt emléknapon And egy zuglói református gimnáziumba vagyok meghívva, she's going hogy to a high school beszéljek. on the Holocaust Day. Úgyhogy ez tölti ki a So you're napjaimat, busy. Úgyhogy és akkor ezt tart vagy. fiatalon. This is what Well, keeps her young. Thank you so much. Yeah. Thank you. So grateful. Akkor ezt igazából utána kirúgták a munkájából. Még nagyon gyorsan két embert emelnék ki. Ott van dr. Antal József, aki a volt miniszterelnökünk apukája, és még Sarkaházi Sárát mond.